Már itt vagyunk a no-go zónában. Ezeket a spanifereket leszedem. Így ugye egy kézzel dolgozok, mert a videózás az fontosabb, mint a munka. Tehát első a videókészítés és a munka utána következik. Láthatjuk, hogy mások is dolgoznak. Jönnek, mennek. Közben én ugye csinálom a dolgomat. Ide oda betesszük a fazba, azt majd elrakja, akarja a kurva anyjára. Szorokja. Na, indulj már! Magacska cíl. Jó, a radar mutatja. Igen. A videózás az mindenképp fontos ilyenkor, hogy a YouTube-on lássák. Úgyhogy egy hülye vagyok már én is, bazd már megbolondultam. Jó, oké, kész. Hopp. Azért ez jó volt. Volkswagen Audi A6. Köszönjük a részvételt. De ezt így hozzá szoktam baszni ilyenkor a másik autó. A sérelmeimért cserébe megfizetek. Sokat kell gyalogolni itt egyébként. Itt vagyok, nagyon szép az a villogó egyébként. Este kiviszi a szemem, tehát gyakorlatilag megvakulok tőle, de egyébként jó. Itt vagyunk a no-go zónában. Én 8 éve dolgozok Svédbe, mentem már itt össze-vissza mindenfele kamionnal, de még egyszer nem láttam no-go zónát. A fogalmam sincs, hogy az milyen lehet, de mindegy. Jaj. Egyébként rohadt unalmassá tud válni ez a munka is, tehát először olyan érdekes volt, azt most már olyan jó, de jobb csak a kamiont vezetni, tehát most ez a jó, azért jobb, mint mint egy raktárbottal papírgurigákat nézni, hogy berakja a targoncás, meg így bunkóznak az emberrel, meg ilyesmi, de ez is kicsit unalmassá válik azért. Na, annyira nem, de egy kicsit. Tehát nincs az, hogy wow, azt a micsoda munka, mert nincs, mert az így elmúlik aztán. Én vagyok itt, csak annyi, hogy azért ez egy belföldes munkám, tehát nincs az, hogy én most akkor elindulok Spanyolba, meg ilyesmi, ott egy kollég. Azért most úgy szívesen elindulnék Spanyolba, 3 napig nem szólna hozzám senki, csak mennék, az ott lent meg meleg van, megállnék a tengerparton, meg ilyesmi. Meg annyira jó érzés elhagyni egy országot. Mindig úgy szoktam, hogy na, ide se jövök többet, azt szoktam gondolni. Ezt rakjuk ide az óba inkább. Aztán persze megyek utána megint, mert lehet alig várom, hogy megint mehessek, de amikor kilépek egy országba, akkor mindig arra gondolok, hogy na, ide se jövök többet, rohadjatok már. Tehát ugye addigra már ugye lekap a Trafipax, minden, és akkor már úgy szívesen elhúzom. Na most te miért? De most miért? Ez állt ide ebbe a pillanatban, mert én ide akarok jönni, és akkor
Nem baj, majd én akkor ide. Ne zavartasd magad, hát jó helyen vagyok, nyugodtan. Nyugodtan. Megpróbálok így napszemüvegbe videózni, hát ha így jobban nézek ki, vagy fiatalabb vagyok, vagy vagányabb, vagy ilyesmi, nem tudom. Most vettem ezt a napszemüveget egyébként, mert előtte egy másik volt. Lász meg, mindjárt főborul, a hülye gyerek kamerázik vezetés közben. Na, volt egy ilyen, ezt Kínából rendeltem, és én ebbe büszkén feszítettem egyébként mindenhol, még a barátom nem szólt, hogy hát ez nagyon gáz, meg vegyem már le, mert ő így nem szeretne jönni velem. És hát nem sértődtem meg, igazából bírom a kritikát, de nem akartam ezt elhinni neki. És akkor elkérte, fölvette, és akkor mondtam, hogy na jó, oké, tehát akkor veszek egy drága napszemüveget, és 20 000 forintért vettem egy polaroidot. És az az érdekessége ennek az egésznek, hogy azt hittem, hogy akkor most már látni fogom a telefonkijelzőjét, meg a navigációt, de nem, tehát ebben se, tehát ezt fölveszem, és akkor onnantól kezdve a navigációban semmit nem látok, mint ha ki lenne kapcsolva, annyit látok. És a másik érdekesség, hogy itt a tabletet, a Samsungot, azt látom. Az Alcor navigációban semmit. Telefonból sem nagyon, pedig az jó. Végülis az jó. Na, és most akkor Norrköpingbe megyünk először. 8 autó van fönn. 4-et viszek Norrköpingbe, 4-et Stockholm Södertáljéba. Norrköpingbe 2-2 lerakó van. 2-2. Hát igen, két lerakó van, és oda 2 kocsit viszek. És a maradék 4 az meg Södertáljéba, a terminálban. Navigációról, hogyha esetleg valaki szeretne valamit hallani, Aigo-val megyek, olyan magyarisztán vagyok, ugye magyar. Én Aigo-val megyek, de egyébként a csontra szokott szopatni az Aigo. Már múltkor azt hittem, hogy mondom, már csinálok egy navikot. Mit kell csinálni, ki kell menni. Most le kell vennem a szemüveget meg, mert nem látom a navigációt egyébként. Jó, itt kimegyünk. Tehát, hogy az Aigo az ugye a saját nevelés, ezt én hekkelem a naviaimat, csak már a TomTomot annyira nem lehet, úgyhogy azt nem lehet a TomTomot mindenre fölrakni, mert az Linux alapú, és akkor ugye a személykocsis TomTomot föl lehet, de hát azért a kamionos navigációval illik menni. És akkor ez az Aigo, ez egyébként szivat össze-vissza, mert ez el szokott navigálni a jó büdös francba. Vannak betegségei, de egyébként meg ugye könnyen lehet mókolni. Azért van Aigo. Tehát a speed kamerákat mindenképp bele kell tenni, mert hogy ne kapjon le minket a Trafipax. És ezeket egy Aigo-ban nagyon könnyű megcsinálni. Valamint az új térképeket beszerezni, fájlokat behúzni, stb. Ajánlom mindenkinek, hogy foglalkozzon ezzel, mert muszáj. Aztán majd, de igazából nem érdekel, mert ha már belemennék, akkor biztos, hogy egy Navigon. A TomTom lenne a legjobb, de hát ahhoz külön eszköz kellene. Ja, itt kell kimenni? 600 méter. Nehogy itt elnézzem, mert azért nem tudok például Stokiba, azért nem tudok videózni, mert ott elbaszom, aztán akkor lehet pislogni. Ez egyébként egy, hát nem tudom, ez egy Alcor tablet. Nem tudom, hogy használtan került hozzám, mindig kikapcsolt, de csak akkumulátort kellett benne cserélni. Pedig volt szervizbe is, csak nem értem, hogy a szervizbe nem jönnek rá, hogy tehát az akkumulátor, mikor meghal egy ilyen eszközbe, akkor igazából az eszköz az valótlan értékeket mutat. Tehát azt mutatja, hogy 50%-on van, és egyszer csak kikapcsol. És nem értik, hogy miért. Közben akkumulátor baja van. Csak akkor már ugye tévesen
látja azt az 50%-os értéket, valójában már nincs benne sem. Végig megyünk itt ez valami ring, de most ugye nagyon jó egyébként, jó mutatja azért ez az iGo dolgokat, tehát itt meg zoomol, és akkor vissza madártávlat, ezt úgy hívják, ezt a funkciót, ez nagyon jó, hasznos. Nem egy csíkot nézek, ahogy megy egy csíkon egy pont, vagy egy ilyen kis háromszög, ami az autó, hanem mutatja egy kicsit távolabbról is, hogy mégis merre vagyunk arccal. Itt Svédországban 4,5 méter magasak vagyunk, de most nagyon magas autók vannak rajtam. Épp hogy 4,5 méterben benne vagyok, éppen hogy. Jaj, még mindig itt. 1 kilométer. Zetterblombil, vagy hol vagyunk? Zetterblom, valami ilyes, mindegy, mert ezt mindig elfelejtem egyébként, tehát folyamatosan nézegetni szoktam a papírt, csak most ugye most egy kézzel vezetek, egy kézzel kamerázok, így igazából most ez egy memória edzés lesz, ugye index az már most nem jó valami, természetes. Itt sajnos itt már régen elmúlt ez a minden fasza, minden tökéletes, és akkor a kis kabala plusz állatok a szélvédőbe, tehát ez elmúlik, egy 10 év után ez garantáltan elmúlik minden kamionosnál. És akkor utána már ugye több pénzért komolyabb munkákat vállal az ember, és akkor minden szart meg kell csinálni, mindig baj van, probléma, az autó nem jó, de mennyi. Nagyon egyszerű. Hű, de alacsony ez a híd. Nagyon egyszerűnek néz ki ez a hely. Mert csak ott dobok egy jobbost, azt már ott is van elméletileg. Na de hát ezeket tudom csak fölvenni, mert hogyha ugye így forgolódni kell a szűk helyeken, azt nem tudom fölvenni. Majd esetleg egyszer veszek egy ilyen GoPro-t, vagy nem tudom, hogy fejemre kötöm a telefont. Fölszikszalagozom a fejem. Zetterblue, vagy Zetter valami. Nézzük, Mitsubishi, mit raktam én föl. Na, ott lesz az egész egyben, mit raktam föl. 6-os, 7-esnek mit raktam föl. Peugeot, és oda egy Mazda is jött volna. Aha. Amit nem tudtam fölrakni, mert nem indult el. Citroen, na. Az lesz az, mert Citroen Mazda. És akkor bemenjek oda. Bemenjek oda, vagy mi a fasz lesz? Megpróbálok oda bemenni, azt hiszem. Ide így be kell jönnöm mindig így a másik sávban, mert ugye ez ilyen hosszú ez a kamion, és csak így tudok elfordulni általában. És valahogy ilyenkor ugye már kiteszem az indexet, de hát jönnek be. Hát ajjajjaj, Zetterblombil. Bemenjek, vagy nem menjek? Van itt kint is hely. Hát... Meg a faszom se tudja. Próbáljuk meg. Jézus. Megnézzük, hogy mi lesz ebben. Ugye már itt befordul. Valami majd lesz. Legfőjebb kitolatunk. Hát, de itt majd ilyen T-be szerintem meg lehet. De az a baj, hogy ez így nem lesz jó. Köszönöm szépen. Mert nekem az ott kell a hely. Ratervezés. Fordulj vissza, ahol lehet, majd délkezés.
Zetterblow. Hát, itt Svédben nem fogsz... Itt meg is tudok fordulni. Tehát jó, de pánik. Kész, vége. Ennyi volt. Megáll. Már most ilyenkor meg is fordulok el. De... igen. Úgy. Húzzon, nem kell faszolni. Látod? Látod? Így. Ezeket kell művelni. Ez az érdekessége. Már most ugye a vezeték nem engedi, hogy a telefont úgy tartsam, ahogy én szeretném. Tehát, igen. Tehát először az első pár év az olyan, hogy illat legyen a kocsiban, meg megyünk Spanyolba. Aztán utána jön ez. Na mindegy. Oké. Jó, megérkeztünk. Ezt megnyomjuk, hogy az leereszti a pótkocsinak a hátulját, leszintezi. És akkor jöhet egy beöltözés. Ja nem, először nyomtatunk nekik izéket. Szart. Mit hoztam? A kurva anyját. Akkor 6 8 7 CI C3 Purtec. Jó. Melyik az? Itt van. Itt most elbasztam egyébként, mert az egyik autót nem tudtam fölvenni, tehát azt máshova visszük teljesen, úgyhogy ide egyet hozunk, és akkor másik helyre kettőt, és akkor utána még egy helyen ott majd, ott még lesz variál, ja igen, még egy helyen egyet lerakunk, egy másik városba, és akkor utána megyünk a terminálba. Na, kérem szépen itt a Fraxtidel nevezetű szállítólevél, ezzel adom át az autót. Egyébként éjszaka is lehet jönni, és akkor éjszaka, meg csak ilyen kóddal bemegyek a kapun, ott hagyom az autót, bezárom, és akkor ilyen dobozba, ilyen Nyckelink nevezetű kis beépített ilyen security dobozba bedobom a kulcsot, meg ezt a szállítót, és akkor már megyek is. Kész. Ugye dolgozhatsz éjjel-nappal. Ugye főleg a magyarisztánira, meg a románra, meg a lengyelre vonatkozik. Ez, hogy mehetsz éjjel-nappal. Na, öltözzünk föl. Akkor szépen munkaruhába. Most lehet, hogy a videó kedvéért fölveszem a szebbik kabát. Ez a szebbik zöld. Na jó, én csak megmutatom, nem akarom összeköszönni, ez a szebbik zöld. Nagyon jól néz ki egyébként, profi munkaruhákat adnak egyébként ezek a kibaszott. De most a koszosat veszem föl, mert YouTube-on látták. Meg benyomok egy pihenőt. Ugye a magyarisztán az ilyenkor pihen, rakodik és közben pihen. Persze, utána már nem kell. Hanem itt akkor meg is van oldva. A pihenő is. Szállító. Nem az. Az már nincs meg. Mert... jó, tehát az már nincs. Hova? És már indultunk. Hát most itt egész Svédországban nincs ilyen, csak ebben a városban egyébként. Ezt az egyet nem csinálták meg. Más országban ez teljesen normális. Itt Svédben ez az egy. Ki kell jönnöm, azt akkor... jó, mama. Elengedjük a mamát.
Én ide állok mögé. Majd bepakolásznak. Vagy nem, inkább átállom. Addig kamerázgattam, hogy így a Berlingóval egy kicsit neki mentem egy másik autónak. Ugye eltereljem a figyelmet, ittam egy, és hát iszok egy kávét. Jó, lelépek innen a picsába. Kész. Mindjárt barátibb a kilátás. Ahaj, befúj. Professzionális fasz. Gyerek nyerges. Gyere, gyere! Hát hol? Bazd meg, de akkor minek? Akkor minek nézel egyáltalán? Tehát akkor padlógázzal, nem? Tehát ez... Na. Vannak egyébként olyan típusú emberek, hogy megáll, körbenéz, látja, hogy jövök, és kijön elé. Tehát, de akkor minek, akkor egyáltalán minek néz körbe? Na mindegy. Itt a telep. Itt mindig mozgás van, tehát nyugi sosincs, itt mindig ezért. A rossz helyen állsz, nem jó, a másik már ott van, de menne, de... Itt mindig ez. Állnak az autók, januárban és spangás van, örülök, egyáltalán rendesek voltak, hogy így adnak munkát. Mindig tetőjön. Hát mindegy, én bemegyek ilyen jó pofán. Kinyitja nekem, és akkor meg bemegyek. Bemegyek, és azt sem tudom, hogy hova álljak be. Mert ugye azt még nem néztem meg, hogy hova mennek az autók. Hogyha stoki, akkor pont. Götze barátom! Jó, most meg kell néznem, hogy hova mennek az autók, mert ez a telep, ez nem egyszerű dolog. Na, nézzük. De majd ezt föl kell írnom, csak megmutatom, hogy ezt hogy kell megnézni. Így. És akkor itt van, hogy Slut Destination. Borlänge. Oké. Itt másik példát is nézzünk meg. A Slut Destination. A kurva anyád. Az olasz orderekkel. Visby. Na, ezeket föl kell írnom, és akkor úgy kell a terminálba szétragosgatom, hogy melyik hova megy, ugye. De addig most itt nem kamerázok. Mai napon ugye megrakottam ezeket a teherautókat, és akkor Södertäljeból megyünk Uppsalába. Ott fogjuk szétszórni a teherautókat, meg a Volvókat. Nincs messze, 100 km, és Stockholmon keresztül megyünk, nincs forgalom, mivel hogy hétvége van. És itt nincs ring Stockholmban, hanem az autópálya az így átmegy Stockholm.
megszórtam az autókat Uppsalában, nagyon kellemes volt, és itt most fel kellene vennem egy autót egy terminálba, de nem tudok bemenni. Azért nem tudok bemenni, mert én nem vettem fel a kártyát, amit fel kellett volna vennem, mert erről tájékoztattak engem ilyen körüzenetbe, svédül, amit olyan érdekes az a nyelv, mert egyébként ezt szótárral se tudom lefordítani, mert egyébként én nagy nyelvész vagyok, meg szeretem így a nyelveket, meg franciában je suis, meg bonjour, meg mit tudom én, olaszban is sinistra, destra, rotonda, domani, meg scaricare, caricare. De a svédet a szótárral se tudom. Tehát nem megy. Ilyen rövidítések vannak, meg minden, és van ilyen magyar kollégám is, de ők meg nem szóltak, hogy te hülye, fölvetted a kártyát, és akkor milyen kártyát, hogy akkor fölvettem volna. Úgyhogy most majd itt ennyi volt, úgyhogy köszönöm a figyelmet, meg én is a részvételt. Hónap megyek haza, és akkor kezdődik ez a vidéki italózós életmód.